a forduló előtt mindkét csapat pont nélkül állt, és mindkét együttesnek az volt a célja, hogy pontokat szerezzen a mai mérkőzésen. Véleményem szerint miért sikerült a Mezőkövesdnek meggyőzni és megvalósítani a céljait? A végén szerintem egy szerencsés góllal nyert a Mezőkövesd, de a játékképe alapján szerintem egy döntetlen igazságosabb lett volna. Hát most a szerencse a Mezőkövesd mellé állt, úgyhogy megszerzünk a 2 pontot, hogy most a következő feladatokra halasztanunk azt, hogy mi is pontot szerezzünk. Mivel készültek az összecsapásra, mit vártak a mai találkozótól? Tudtuk, hogy nehéz mérkőzés lesz, tehát minden egyes mérkőzés Mezőkövesden az nehéz. Tehát Mezőkövesden is, meg Tatabányán is. Tehát mindig nehéz mérkőzéseket játszunk, ez egy rutinos csapat, aki az utolsó pillanatig küzd mindenki ellen, és hát erre számítottunk. Tehát nem vártunk semmi egethető dolgot, erre készültünk egész héten. Ugye egy kicsit idegesen játszottunk kapkodva, és ez meg is látszott a játékunkon, a Mezőkövesd pedig kihasználja a rutinos játékosokat lehetőséget, hogy ők azért ilyen légkörű meccseket már sokat játszottak, és megnyitottak ki. Kikkel volt elégedett a csapatából, kiket kiemelni esetleg? Mindenképpen a kapusokat tudnak kiemelni, a többeket emelnem ki, mert rengeteg hibáink volt, tehát gyerekes hibáink voltak. De ez a szinten nem lehet elkövetni. A kapusokkal maradékon elérhetőként nekik